Zsuzsi, mondtál, hogy 1, 2, 3, mondjál. Utolsó. Mikrofonban. 2, 3. Jó, megvan. Adjon Isten jó napot, holnaptól még jobb napot. Tánccal jöttem, itt vagyok, s most a szívemre hallgatok. Ajtót nyis rám ablakot, s tárd ki szívet táncolok. S erre a te szívedben a nap felragyog. Így veled kezdjük a holnapot, adjon Isten jó napot, szép napot.